Elmondanám ezt néked, ha nem unnád. Múlt éjszaka 3-kor abba hagytam a munkát, le is feküdtem. Ám a gép az agyban zörgött tovább, kattogva, zúgva nagyban. Csak forgolódtam dühösen az ágyon, nem jött az álom. Hívtam pedig így és úgy, balgaszókkal, százig olvasva, s mérges altatókkal. Az, amit írtam, lázasan merett rám. Izgatt a szívem 40 cigarettán, meg más egyéb is. Fekete, minden. Hát fölkelek, nem bánom az egészet. Sétálgatok szobámban leföl, inkben, köröttem a családi fészek, a szájakon lágy, álombeli mézek, s amit botorkálok itt, mint a részeg, az ablakon kinézek. Várj csak, hogy is kezdjem, hogy magyarázzam? Te ismered a házam. S ha emlékezni tudsz a hálószobámra, azt is tudhatod, milyen szegényes, elhagyott ilyenkor innen a Logodi utca, ahol lakom. Tárt otthonokba látsz az ablakon. Az emberek feldöntve és vakon, visszintesen feküsznek, s megforduló szemük kacsintva néz szét ködébe csalfán csillogó eszüknek, mert a mindennapos agyvérszegénység borult reájuk. Mellettük a cipőjük, a ruhájuk, s ők egy szobába zárva, mint dobozba, melyet ébren szépítnek álmodozva, de mondhatom, ha így rámeredhetsz, minden lakás olyan akár a ketrec. Egy keltő óra átketyeg a csöndből, sántítva baktat, nyomba felcsörömböl, és az alvóra szól a harsányriasztó. Ébredj a valóra! A ház is alszik. Holtan és bután. Mint majd 100 év után, ha összeomlik és gyomvirít alóla, s nem sejti senki róla, hogy otthonunk volt-e, vagy állatóla. De fönn, barátom, ott fönn a derűs ég valami tiszta, fényes nagyszerűség, reszketve és szilárdó, mint a hűség. Az égbolt. Egészen úgy, mint hajdanában rég volt, mint az anyám paplanja, az a kék folt, mint a vízfesték, mely érkámra szétfolyt. S a csillagok lélekszű lelke csöndesen ragyog a langyos őszi éjjelbe, mely a hideget előzi, kimondhatatlan messzes odát ők, akik nézték Hannibál hadát, s most néznek engem, aki ide estem, és állok egy ablakba Budapesten. Én nem tudom, mi történt vélem ekkor, de úgy rém lett, egy szárny suhan felettem, s felém hajol az, amit eltemettem rég. A gyerekkor. Olyan sokáig bámultam az égbolt gazdag csodáit, hogy már pirkadt is keleten. S a szélben a csillagok szikrázva, észrevétlen meg-meglibegtek, és távolba roppant, tűz csóvalobbant, egy mennyei kastély kapuja tárult, körötte lángyult, valami rebbent, oszolni kezdett a vendégsereg fent, a hajnali homály mély árnyékai közé lengett a bálé. Künn az előcsarnok fényárban úszott, a házigazda lépcsőn búcsúzott, előkelő úr, az ég óriása, a bálterem hatalmas glóriása. S mozgás, riadt csilingelés, csodás halk női suttogás, mint amikor már vége van a bálnak, s a kapusok kocsikért kiabálnak. Egy csipke fátyol látszott, amint a távol homályból gyémántosan aláfoly egy messze kéklő, pazar belépő, melyet magára ölt egy drága, szép nő, és rajta egy égkő, behintve fényjelezte a néma békét, a haloványék túlvilági kékét. Vagy tán egy angyal, aki szűzi szép mozdulattal csillogó fejékét hajába tűzi, és az álomnál csendesebben egy arra ringó, könnyűcske hintó mélyébe lebben, s tovább robog kacérmosolja lebben. Aztán, amíg vadparipái futnak a farsangosan lángoló tejútnak, aranykonfetti záporába sok száz bazár között, patkójuk felsziporkáz. Száját átva álltam, s a boldogságtól föl-föl kiabáltam. Az égbe bál van! Minden este bál van! S fölvilágolt mély értelme ennek a régi nagy titoknak, hogy a mennynek tündérei hajnalba hazamennek fényes körútjain a végtelennek. Vérrattig maradtam így, és csak bámultam addig. Egyszerre szóltam, hát te mit kerestél ezen a földön? Mi silány regéket? Miféle ringyók rasságába estél?
mi kézirat volt fontosabb te néked, hogy annyi nyár múlt, annyi sok derest él, és annyi rest éj, csak most tűnik szemedbe ez az estély. 50. Jaj, 50 éve. Lelkem visszadöbben, halottjaim is itt-ott egyre többen. Jaj, 50 éve tündököl fölöttem ez a sok élő, fényes égi szomszéd, ki látja, hogy könnyen mint mazsolom szét. Szóval bevallom néked, megtöröttem, földig borultam, és mindezt megköszöntem. Nézd csak, tudom, hogy nincsen mibe hinnem, és azt is tudom, hogy el kell mennem innen. De pattonó szívem feszítve húrnak, dalolni kezdtem ekkor az Úrnak. Annak, kiről nem tudja senki, hol van. Annak itt nem lelek se most, se holtan. Bizony ma már, hogy izmaim lazulnak, úgy érzem én, barátom, hogy a porban, hol lelkek és göröngyök közt botoltam, mégiscsak egy nagy, ismeretlen Úrnak vendége voltam.